elkezdhet táncolni a másik kezed az egyik kezeden. Nézzed, hogy az a tánc most éppen gyengébb vagy erősebb, és belesimogathatod az erős hangokat, meg a gyengéket is, kezedbe, hajadba, mindenhová, hogy tényleg érezd, hogy erősebb vagy gyengébb, halkabb vagy hangosabb. Na nézzük csak. Emeld fel a kezed. Indul a kezed tánca. Rajtad.